Sziasztok, ez itt az Összeraklak következő része. Ma ezt az icike-picike bombázót fogjuk közelebbről szemügyre venni. Tartsatok velem! Pár nappal ezelőtt felkerült a csatornára ennek a B2 Spirit bombázónak az unboxing, teljes összerakás videója, ugyebár a Reobrix márkának az építőkészlete, és láthatjátok, hogy egy igencsak impozáns végeredmény született belőle, ugyanis még a kamera képébe is alig fér bele. Egy-két információt előjáróban azért elmondanék erről a kis repülőgépről. A gyártója a Northrop Grumman, már az 1970-es években elkezdték tervezni a hidegháború alatt, viszont csak az 1980-as években hajtotta végre az első repülését, pontosabban 1989-ben, de szolgálatban csak 1997-ben állt. Szerettek volna belőle gyártani több mint 120 darabot, de végül 21-nél álltak meg. Összesen 21 darab készült belőle. Az amerikai hadseregnek ez az egyik legfejlettebb lopakodó bombázója, és ha jól tudom, akkor csak ez teljesít aktív szolgálatot mind a mai napig. Na de most már térjünk rá magára a modellre. Mint láthatjátok, ez a repülő egy Flying Wing típusú repülőgép, ami azt jelenti, hogy repülőszárny, hogyha le akarom fordítani, tehát nincs neki törzse, meg nincs neki függőleges vezérsíkja, hanem az egész olyan, mint hogyha egy nagy szárnyba épített repülőgép lenne. Két oldal teljesen kiszélesedik a teste, a hossza az jóval kisebb, és ugye a középső rész a pilótafülke meghosszabbításának két oldalán helyezkednek el így besüllyesztve a motorok. Mind az alakja, mind az anyaga egy ilyen grafit-karbon kompozit keverék, speciális bevonatokkal kiegészítve, mind arra játszik rá, hogy a radarjeleket a legkevésbé verje vissza, ugye emiatt is lopakodó gépről beszélünk. Ez így durván olyan 25 centi hosszú lehet, a valóságban egyébként 21 méter hosszú volt, és 72 centis ennek a modellnek a szárnyfesztávja. Hát az igazi repülőnek, hogyha jól tudom, olyan 52,5 centis lehetett a teljes szélessége, tehát egy elég nagy gépről beszélünk. 4 darab hajtóműve van, és olyan 1010 km/h volt a maximális sebessége, vagyis hát még most is az, mert ugye vannak aktívan teljesítő gépek. Két fő személyzettel rendelkezik, ők ugye itt kapnak helyet a pilótafülke részben, és annyira automatizált ennek a gépnek a vezérlése, már ugye a legénység egyik tagja akár közben alhat táborjágyon, elmehet WC-re, hogy meleg ételt készíthet, a másik simán tudja irányítani a repülőgépet. De a pilótafülke ez tök jól megvan ezekkel a fekete elemekkel körben oldva, még ugye a matricákkal az ablakok is illusztrálva vannak. A hajtómű részeknél is tök jól kialakították ezt az ívelt szerkezetet, borítást, amin szintén rengeteg matrica van. Egyébként az egész készletre jellemző, hogy tele van aggatva a matricákkal, de kellett is neki ugyanis ezt az egyhangúbb szürke színt ez jócskán megtöri. Nem sok mozgatható elemet találunk a készleten, igazából a burkolati elemeknek bizonyos részeit lehet kicsit mozgatni, valószínűleg amiatt, hogy az aerodinamikai jellemzői egy picit változzanak, és esetleg a repülést picit könnyítse. Láthatjátok, ezek a részek mozgathatók egy picit itt a szárnyaknak a hegyén, valamint itt még ezek a részek mozgathatók, de szerintem körülbelül csak ennyi. Itt ki is merül, ez mindkét oldalt ugyanígy zajlik. Dolgoztam már stabilabb építőkészlettel is, nehéz. Ezek a szárnyak egyébként picit le is húzzák. Láthatjátok, hogy én most nem raktam rá a kerekeket, csak simán fekszik a testén. A hátsó része nehezebb a készletnek, és hogyha berakom a kerekeket, akkor felemelkedik az eleje, durván egy ilyen pózba, tehát lehúzza. Az első kerekei nem érik a földet, az asztalt. Kicsit érdekes megoldás, ugyanis a képeken mindenhol úgy szerepel, hogy szinte teljesen egyenesben minden kerekén áll. Egyébként legegyszerűbben úgy lehet fordigatni, hogyha az elejét hátulját fogjuk meg, és akkor így lehet különféle pozíciókba tenni. A szürke színeket még ezek a kis vörös piktogramok törik meg, van 4 darab, nyilak igazából, több fekete matrica is van rajta, itt a hátsó részén két oldalt egy-egy Ghost felirat van, tehát szellem. Magát ugye a nevet, hogy B2 Spirit, a Spirit nevet is lehet igazából kísértetnek, szellemnek fordítani. Az összes B2-es gépnek olyan neve van, ami Spirittel kezdődik,
és az államok vannak mögé csatolva. Spirit of Kansas, Spirit of Hawaii például, de most sikerült pont azt a két gépet elmondanom 21-ből, ami balesetet szenvedett és már nincs szolgálatban, tehát jelenleg 19 aktív gép van szolgálatban. Még nekem a hátsó részen itt nagyon tetszenek a hajtóműnek a kivezető nyílásainál ezek a fekete elemek, amik szintén fel vannak még külön matricázva. Jó a brikkeknek a minősége, amikből össze kellett rakni. Talán egy-két helyen van, ahol nagyon könnyen lepattan, tehát hogyha fejjel lefelé fordítjuk, mindjárt meg is fordítom, akkor itt a legfelső részéből egy-két elem, az könnyebben lepattan, bár most már, hogy össze vannak matricázva, így már azért tartják egymást, tehát egy-két matrica ugye több elemen is átfut, és akkor így azok kicsit összébb fogják. Szerintem meg is fordítom, így néz ki egyébként az alja, hogyha ránézünk, plusz ugye rajta lennének a kerekek is. Most bezárt állapotban vannak a bombakamrák, egyébként 2 darab bombakamrával rendelkezik. Nukleáris és hagyományos töltetek szállítására is alkalmas ez a gép, és egész kellemes mennyiségű bombakészlet jár is hozzá, ugyanis van körülbelül 22 darab ilyen zöldes-sárgás színű bomba, ha jól emlékszem, olyan 16 darab van ebből a szürkés színű bombából, és van 2-2 ilyen nagyobb fehéres, ezek egyesével férnek bele, ugyanis ezeket szépen bele lehet pattintani a bombakamrákba. Mindegyik bombán vannak ilyen kis bütykök, amivel rá lehet az aljára pattintani. Én ezt most külön nem csinálom meg, de képeken látni fogjátok. Ugye Mark 84, Mark 82-es teljesen hagyományos bombákat is tud szállítani. Vannak a GDEM, GDEM, nem tudom, hogy kell ejteni, precíziós bombák, ezek GPS irányításúak. Én azt gondolnám, hogy ezek közül valamelyik az, mert hogy képeket nézegettem, hasonlítanak. Tud szállítani precíziós irányítású robotrepülőgépet, ugye ez már a GASSM. Én úgy gondolom, hogy az egyik ugye a precíziós bomba, a másik pedig ez a robotgép lesz ezek körül, de írjátok már meg kommentben, légy szíves, hogy szerintetek melyik. Nukleáris típusú töltetekből pedig B61-es, B63-ast szállítattak vele. Egyébként aktívan részt is vett például a koszovói háborúban. Az alsó részén igazából nincs semmi extra, itt maga a bombakamra rész az, ami figyelmet érdemel. Itt ez a 2 sornyi elem az, ami kinyitható két oldalra. Hát legegyszerűbben úgy, hogyha benyúlunk itt ennek a kerítésszerű elemnek a végébe, és reménykedjünk, hogy a tartó rész nem húzza magával, és akkor itt szépen ezt is fel lehet nyitni, valamint a másikat is, hát nem árt, hogyha van egy kis körme az embernek, és akkor ki is nyílik, mint láthatjátok így ez a bombakamra rész, kicsit be van az a rész süllyesztve, és akkor például ezekből a fehér bombákból egy-egyet szépen bele lehet fektetni, vagy a kisebbekből többet belepakolni. Akkor lett igazán stabil ez az egész, mikor a bombakamrának a külső rögzítő vászszerkezet részét felhelyeztem, addig a 2 szárny erőszeretettel lepattant. Emiatt egy jó tanácsot adnék az összerakáshoz is. Az útmutatóban úgy következik, hogy miután kész van az alapközepe, rárakja a 2 szárnyat, és utána építi rá magát a bombakamrát. Én ezen egy kicsit variáltam, és szerintem itt sokkal egyszerűbb. Kész a közepe, kezdjük el kiépíteni a bombakamrát, ezek a részek itt rákerülnek 2 oldalt, valamint itt hátulján, és utána elég a szárnyakat rárakni, utána jön rá még az első rögzítő rész, és úgy már egész stabil az egész. Jelenleg néhány elem hiányzik az aljáról, ugye az már említett futóművek, amiket bele lehet rakni ide, így 2 oldalra, ide kell berögzíteni. Utána, hogyha felraktuk, akkor van egy ilyen védő lemezszerűség, amit szintén a 2 oldalára így fel lehet helyezni. Ezt is könnyen le lehet pattintani. És még az orr része különbözik, ugyanis van még egy pici futómű, amit így az elejére bele lehet pattintani, és annak is van egy ilyen pajzs-szerű része, amit így az elejére fel lehet tenni. Tehát, hogyha szeretnénk a futóműveken nyugtatni, akkor ezeket kell pluszba felrakni, lecsukjuk ugye a bombakamrának az ajtajait, és akkor megáll, mint mondtam úgy, hogy az első futómű sajnos a levegőbe emelkedik. A neten láttam több helyen ötletként, hogy úgy szeretnék felrögzíteni, kihelyezni otthon, hogy így függőleges helyzetben orral felfele felfüggeszteni a falra. Hát én ezzel egyenlőre nem próbálkoznék meg, mint mondtam, azért egy icipicit instabil szerkezet. Biztos megtaláljátok a módját, hogy lehet így feltenni legegyszerűbben, hogy ne érje baleset és ne hújjon le
szépen. Ahogy mondtam, letettem, és már egy kis burkolati elem le is pattant a tetejéről, de ezt könnyen vissza lehet helyezni. És ha már baleset, még egy érdekesség, ugye a két gép, ami balesetet szenvedett, az egyik 2008-ban történt a Spirit of Kansasnek, és 2022-ben a Spirit of Hawaii. A Spirit of Kansasnek a meteorológiai szenzorai meghibásodtak felszállás közben, gyorsan felrántotta az automatizált rendszer a gépnek az orrát, és szimplán visszahullott a kifutó pályája. Tönkrement, totálkáros lett, kiégett, a két pilóta szerencsére tudott katapultálni. A Spirit of Hawaii pedig repülés közben hibásodott meg, leszállás után, már landolás után ütött ki rajta tűz és égett ki. Rendbe lehetne rakni, de durvák a javítási költségei, úgyhogy úgy is hagyták, azt is kivonták a forgalomból. A bombakamrának az ajtajait két oldalról érdemes egyszerre visszacsukni, mert hogyha külön csukjuk vissza, akkor előfordul, az egyik picit ráfekszik a másikra, és akkor már nehezebb összepattintani. Nekem összességében nagyon-nagyon tetszik a végeredmény. Az összerakási folyamat egyébként nem volt nehéz, egyedül ezzel a bombakamrás résszel szenvedtem meg, azt az egyik este ott is hagytam, és inkább kicsit lenyugodva másnap folytattam. Még a matricákról annyit megemlítenék, miközben visszarakom ezt a csodálatos lepattant elemet, hogy durván 100 darab matricát kellett felragasztani, ebből a kétoldalú leúszható tetői matricával. Én ezt utálom legjobban, nem tehetek róla, és mivel végigfutnak rajta a matricák, ezért kritikus, hogy odafigyeljen az ember, hogy a lehető legjobban illeszkedjenek egymáshoz. Hát ez nem mindig sikerült nekem a matrica ragasztási tudásom az itt megáll, főleg itt két oldalt a hajtóművek mellett, ezek a fekete elemek, amik el vannak rendesen csúszva egymástól. Viszont még mindig azt mondom, hogy matricával ez a készlet jobban néz ki. Van olyan készlet, aminek nem feltétlenül áll jól, vagy matrica nélkül is jól mutat, de így jócskán megtörik ezt a szürke borítást. A Ledbrixnél ez a modell most olyan $82 kerül, de van egy discount kód, az LB15-ös, azt egész oldalon lehet használni, és ez 15%-ot von le, tehát olyan $69 a végeredmény, 25 000 forint. 2063 darabos a készlet, 25 000 forintért szerintem teljesen megéri. Ezt szerintem nem kell tovább becsetelnem. Elérhetőséget, valamint a discount kódot is megtaláljátok a videó leírásában. Én még egyszer nagyon szépen köszönöm a Ledbrixnek ezt a készletet is. Ez már a második hatalmas készlet, amit kaptam tőlük. Ugye az első az a hajó volt, a Silence. Remélem, hogy a jövőben is ekkora készletekkel fogok gazdagodni, de hogyha nem, ha kisebbet kapok, természetesen az sem akadály. Ennyi volt már ez a bemutató, remélem, hogy tetszett, remélem, hogy nem hagytam ki semmit. Hát ha mégis, akkor majd összerakjátok ti, és meglátjátok ti is még azt az egy-egy apró részletet. A közeléken úgyis láthattátok teljes valójában ezt a kis repülőt. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel, légy szíves, mert az fontos. Rengetegen nézitek a videót, olyanok, akik nem vagytok feliratkozva, kérlek, ezt alul tegyétek meg, valamint egy lájkot is dobjatok rá. Hamarosan pedig érkezem a következő bemutatóval. További szép napot mindenkinek, remélem, hogy bírjátok ezt a hőséget. Sziasztok!